Játék. A rohangálás a pontokhoz. Sikerült elérni a pontot? Még nem, keresünk. Nem itt van, nehogy gyalogolunk, addig összeszedjük a 20-asokat, nem hiszem. Ti most összedolgoztok? A két csapat? Nem összedolgozunk, hanem keressük a malacos puzzle-t, és nem gondoltuk, hogy ilyen baromi bonyolult. Csak a hídon van, nem? Millió, amit a Meckler Laciék adnak ennek a versenynek, mindegyikben van egy kis fűszer, egy kis dili, ami miatt egy vicces, nagyon jó szórakozás. Hogy megy? Alakul. Most járunk egy olyan 25 körül, most mentünk volna át, ugye. Ez a 23-tól lenne 44-re egy átvágás. Igen. De ez nekünk kimarad, az biztos. Jeepnek is kemény lenne. Amit mi most kitaláltunk ezzel az adventure, ez valóban egy világon teljesen egy új történet volt, de nem ez a cél, hanem a hazai közönségnek szerettünk volna egy olyat adni, ami még nem volt, ami egyszerűen új. A mi versenysorozatunk annyiban egyedibb, hogy egy akár mondjuk 8 órás távra akár 100 feladatot is adunk ki egy napra a csapatoknak. Teljesen családias hangulat az egész. Aki nálunk indul, az ilyen baráti kapcsolatból nevez nálunk. Baráti viszonyok vannak az emberek között. Igyekezzünk úgy felírni, ami ugye egyértelmű. Sorrendben, ha van valami nagyon nagy kiugró, azt kihagyjuk, inkább akkor bejövünk most majd. Nekünk van legtöbb pontunk, úgy néz ki. Vezetünk. Hogy sikerült? Szerintünk jól, de hát majd kiderül, majd kiderül. Hello! Bélyegzőpárnát, és van-e fényképetek a Sárdi-féle különpontról? Ugyan már, gyerek. Ugyan már? Nincs. Jó, akkor ennyi, köszönjük szépen. Sziasztok! Nem tudunk átjönni a hegyen. Milyen érzés megérkezni? Nagyon jó. Nagyon jó. Jobb, mint versenyezni? Kicsit szomjasak lettünk már. Mindegyik alkoholmentes pálinka, minden. Ja, hogy alkoholmentes pálinka. Így van. Ő egyébként veszed? Persze, már régóta. Hogy érzed egyébként? Hát nem stabil. Majd kiderül, volt egy műszaki problémánk, ami lehet, hogy elvitte ezt az egészet. Elletettük a hátsó kipufogódót, aztán szereltünk egy 40 percet, de megoldottuk a problémát. Milyen élmény volt ez neked? Igazából nagyon jó volt, én már abból ismertem ezt az egész történetet, és most először adott alkalom, hogy én ezen részt vehettem, és így navigátorként egész jó volt, tehát nekem nagyon tetszett maga a stílus is. Nekem nagyon tetszik ez a GPS kor, tehát a független attól, hogy nem vagyunk annyira jók, nagyon tetszik, sokkal teljesen más dimenziót nyitott, ugye eddig mi ilyen időre beérős versenyek, ilyen stopperes versenyekhez voltunk szokva. Valóban ez tetszik is a közönségnek, tehát a hagyományos stopperes menjünk egy kört a templom körül, igazából ez már lehet, hogy a nagy masszát megmozgatja, de az igazi liebhabereket már nem. Szerintem ti maradjatok is ott elől a fotózásból később.
belefér nekem majd a 10. De jó, de hozzá kell tenni, hogy Sárdi az egy állat. Sanyi az meg, hallod? Az úgy fut fel a hegyre, én nem is tudom, én még így nem láttam. Hogy mi itt voltunk ma 19 autóval, én úgy gondolom, hogy ez egy szép eredmény volt. Nagyon tetszett ez az egész dolog.